egy olyan téma, ami ugye interneten, és főleg ugye közösségi oldalakon nagyon gyakran előkerül, és Facebook, különösebben más már nem nagyon valami olyan jellegű, hogy igazi valódi közösségi oldal, és arról is akar szólni. Na most, meg fórumokon egyébként, meg ahol általában emberek kommunikálnak, vagy érintkeznek valamilyen módon, ez jellemzően elő szokott kerülni. Ez pedig a személyeskedés kérdése. És azt tapasztalom gyakorlatilag napi szinten, hogy olvasgatom, hogy miket írnak, meg én is persze, hát hogy ne, én velem is volt nagyon sokszor, hogy akár moderátor szólt, vagy ilyesmi. Előfordult, hiszen a hülyéket tudjátok, hogy rohadt nehezen viselem, és azért és bizony reagálok. Tehát én az vagyok, aki szóvá is teszem, nem pedig az, hogy elnézem. Bár már egyre ritkábban, mert ugye kezdem feladni a harcot. A személyeskedés fogalmával nagyon sokan nincsenek tisztában, és ugye nem is a száraz fogalom szerinti definícióra gondolok én, a definíció szerinti fogalmára gondolok én, hanem hát egyáltalán ez teljesen jól, tehát azon viszonylag kevés dolog közé tartozik, vagy fogalom közé tartozik, ami bizony teljesen egyértelmű, legalábbis számomra, nem is értem, hogy másnak ez, hogy nem egyértelmű. Na de hát akkor beszéljünk egy picit róla. Nem sokat, mert tényleg nem egy nagy vasszíz az egész történet. Benne van a nevében. Tehát gyakorlatilag ugye mi a személyeskedés? Amikor a személyedet érintő, jellemzően negatív megjegyzést tesz valaki, tehát rád. Na most ugye azt értik, hogy ugye mit értenek félre ebben nagyon sokan? Azt értik félre nagyon sokan, hogyha mondjuk bírálják a munkáját, mint például ugye a focinál van az, hogy szemüveget a bírónak, című történet. Na most ez, tehát ha nem effektíve őt, magát érintő negatív megjegyzés érkezik, hanem a munkáját, öltözködését, fene tudja, bármilyen olyan tulajdonságát, ami nem ő, hogy mondjam ezt. Jó, a munkája is ő, de értitek? Na, azt azért nem gondoltam volna, hogy ebben mondjuk belezavarodok, ebben a tök egyszerű. Ugye, hát nyilván attól, hogy valami egyszerű, attól függetlenül még lehet, hogy így körülélni bonyolultabb vagy nehezebb. Főleg, hogyha valakinek ennyire egyértelmű valami, tehát írd meg körül, hogy a fűzöld, jó, mondjuk annak egyértelmű okai vannak, na de értitek, tehát a lényeg az, hogyha azt mondod valakire, hogy te buta vagy, te hülye vagy, te ilyen vagy, te olyan vagy, ami a személyiségét érinti, az egyértelműen személyeskedés. Ha pedig azt mondod, hogy ezt nagyon elszúrtad, ezt rosszul csináltad, rosszul főzöl, rosszul, nem tudom, akármi, rosszul kommunikálsz, sőt, még ha olyan jellegű is, hogy mondjuk valamilyen, tudjátok, még az sem személyeskedés, hogyha valamilyen olyan tulajdonságát emelik ki az emberek, amiről nem tehet, vagy ilyesmi. Tehát még az sem személyeskedés, hogy mit tudom én, valaki csúfolnak, mert sánta, mondjuk jellemzően a gyerekeknél szokott előfordulni, azért felnőtt ember ilyet nem nagyon csinál. Maximum poénból, azt mi is szoktuk, de csak poénból természetesen. És meg hát ugye elvegy az élét az ember a tragédiáknak, akkor is előfordul, hogy azért elkezd viccelődni rajtuk. De értitek, tehát még az sem igazán személyeskedés, mert általában a személyeskedésnek valahogy a jellemet, a szellemet kell érintenie. Általában, ha valamilyen ilyen testi dologról van szó, vagy ilyesmi, mondjátok, ez most, ezzel még most gondolkodok el. Tehát az ilyen érdekes, de az sem. Tehát ez most villant eszembe, hogy akkor járjuk már rendesen körül ezt a témát, meg nézzük már mindenhonnan. Még az sem személyeskedés. Tehát, hogyha valakit mondjuk csúfolnak azért, mert mit tudom én, akármi, nincs lába, nincs keze, nem, vagy akármi, az nem szerint, szimpla bunkóság, meg szimpla butasság, meg bunkóság, de meg attól függetlenül, hogy őt magát testi valójában érinti, valahogy a személy, meg a személyeskedés, az inkább általában ilyen szellemi dolgokra vonatkozik. Tehát nem valami testi valamire vonatkozik, nem a kinézetére, hogy csúnya vagy. Például valakire azt mondod. Hát mondjuk az már lehet, hogy személyeskedés inkább. Tehát igazából nehéz megfogni. Tényleg egyszerű dolog valójában, de
hogy mi a problémám, akkor elmondom, és akkor megértitek, mert ugye most eléggé afelé kezdtem elmenni, hogy minden lehet személyeskedés gyakorlatilag, de nem így van. Tehát igazából olyanokat vesznek személyeskedésnek emberek, hogy mondjuk, hogy bírálod, hogy ő butaságot ír a Facebookon, vagy valami. Tehát, hogy az, amit leír, az nem úgy van, és a személyeskedés. Ő szerintem mindenre ráhúzza, hogy személyeskedés, ami egy picit is kritika. Tehát kicsit is kritizálod valamiért, hogy valamit nem jól csinálj, és a személyeskedés. Ne személyeskedjél. Szóval, na, ez a butaság. Tehát ez az, ami nagyon nagyon nem. És ez az, amivel gond van, hogy ezt elkezdték csinálni. Tehát főleg ugye 10-20 évesek. Érdekes, hogy a 10 éves korosztályból, amit még pár évvel ezelőtt ugye azt mondtam, hogy ugye, vagy azt mondtam volna valakire, vagy valakikre, hogy a 10 éves buták, a 10 évesek között a buták, azok ugye most már 20 éves buták. Tehát igazából azok nem fejlődnek. Most már ugye átgyűrűzött a 20 éves korosztályba, ugye jellemzően úgy az eleje, hogy azt figyelem meg így a korosztályoknál, jellemzően az eleje, ugye ezek azért alakultak ki, mert gyakorlatilag ezeknek senki nem mondott el semmit. Tehát igazából ezeknek hát ugye a tanár az leadja az anyagot. Igazából az ő kezéből mindenféle nevelési, és ugye a nevelésnél ott nem csak azokat értjük, hogy megverik a gyereket, tehát a nevelésen ugye azt is értjük, hogy elmondjuk neki, hogy mi a jó. Tehát ez az, amit senki nem csinál. A szülő már nem ér el, mert minimum 2 állásban dolgozik. A tanár, ezt ugye több videóban elmondom, és el is fogom. Tehát el is fogom, ezt ismételgetni fogom, óriási probléma. Problémákra akarom felhívni a figyelmet, ez az egésznek a lényeg, ezért csinálom ezt a történetet, hogy vegyük észre című történet, hogy egy kicsit ezeknek a fiataloknak elmondjuk, hogy ez nem így van, ahogy eddig gondoltad, mert ugye magától kezd kialakulni egy véleménye, és aztán azt terjesztik egymás között, jellemzően a butaságot. Tehát a lényeg az, hogy a személyeskedés az egy durva dolog kell legyen, az egy másik kérdés, hogy te olyasmit is durvaként élsz meg rögtön a pici kis lelkedbe, ez megint ugye a PC-ségnek, meg ennek az elgyengülésnek a következménye, és az egész világban tapasztalható, nem csak Magyarországon, hogy hát sajnos itt már minden személyeskedés, már mindené perelnek, már mindenkinek minden probléma, senki nem lehet megjegyzést tenni, minden tabu, mindenféle téma tabu, most már semmiről nem lehet beszélni, ki kell takarni mindent a videókon, az ég egyet a világon mindent, valami szörnyű, tehát egyszerűen olyan borzasztó élhetetlen világot teremtettek, hogy az szörnyű, borzasztó. Most ugye a másik oldal se jobb, tehát azért mondom, én megint ide lyukadtam ki, de azért gyerekek, meg mindenek ez a gyökere. Ezért buták a fiatalok, meg ezért nem tudnak semmit, meg ezért van minden. Ezért. A szülőknek nincs megéltése, 2-3 állásba el kell menni dolgozni, ez mind ezért van, mert olyan világ született, amilyen. És erről mindegyik politikus tehet. Alapvetően sajnos a politika tehet róla. Úgyhogy, na mindegy, térjünk vissza a témához. Tehát ugye, ami még óriási gond, amit még ezzel kapcsolatban akartam mondani a közösségi részével kapcsolatban, közösségi portálokkal kapcsolatban, és ez is kapcsolódik a fiatalokhoz, meg hogy fölnőttek már úgymond, és most már 20 évesek lettek meg, stb. Hogy az egy dolog, hogy akik írkálnak be ilyen hülyeségeket, azok hogy személyeskedsz, meg mit tudom én, azok ilyen buta gyerekek, meg buták, nem csak gyerek, felnőtt is iszonyatosan buták. Ez még önmagában nem akkora gond, mert ott a moderátor, aztán, hogyha nagyon ugat, akkor kinyomja a pitlibe, meg szól neki, hogy figyelj ide, ez nem személyeskedés volt, fogadd el, kritika, normális. Na most 1000-ből 10.000-ből egy jó, ha van ilyen. Ugyanis ugyanezek a buta gyerekek, ezek a moderátorok. Tehát ugye egyrészt nincs is kiből választani, tehát nincs olyan hatalmas felhozata, mondom, tele van buta ember. A Facebook, meg ezek tele vannak ilyen buta emberekkel, ez iszonyat buták, tehát ez félelmetes. Úgyhogy nagyjából ez a történet, hogy a személyeskedés az igazából egy viszonylag szűk dolog, és az embereknek, akiknek nem tetszik a kritika, tehát egyszerűen normál kritika, azok szépen fogják és ráhúzzák minden nyavajára, hogy őket ne kritizálják, mert hogy már személyeskedés is így nem az. Egyáltalán. Kritikát egyrészt, hát ugye sajnos van ami buta kritika, de el kell valamilyen szinten viselni, vagy nem. Kinek döntés se szerint nem muszáj elviselni,
de azt meg nem mondja, hogy személyeskedés, és a butaságot meg ugyan terjesszük, mert ez nem az. Nem személyeskedés. Nézzünk már utána a más nem. Tehát, hogyha más nem, akkor nézzük meg a száraz definícióját, mert az is segít egy kicsit. Tehát az is többet ér, mint hogyha valami butaságot gondolunk a dolgokról. Ugye ezek összeállnak később egy halmaz. Ez a sok kis butaság, amit gondolunk a világról, meg gondolunk a dolgokról, ez összeáll egy halmazzá később. Általában nézzetek utána mindenek, meg gondolkodjatok már el rajta, basszuskulcs, ne legyetek már lusták gondolkodni. Ne fogadjátok el, amit csak úgy mondanak, hanem egész egyszerűen nézzetek utána. Ennek is, amit most én pofáztam, ha egy kicsit értelmesebb ember akarsz lenni, akkor nézze utána, ha meg nem, akkor meg az a te hibád lesz. Ha emiatt aztán problémáid lesznek az életben, mert tökre nem azt gondoltad, meg csalódásaid, meg tökre nem azt gondoltad a dolgokról, amik. Nézz utána mindennek, és gondolkodj. Sziasztok!